Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Csodálatos hétvégét ismételtem mindenkinek, huppanjatok le, nézzétek meg ezt a nagyon kellemes kis levest, amit el fogok készíteni, ha van kedvetek hozzá. Itt a videó meg lehet nézni, el lehet készíteni, tényleg csodálatos ízek, és itt az ízekre legelsőképpen kitérve domináns ízek, domináns füstölt ízek. Szilvike mutatja is nektek, hisz ez a leves most erről szól, láthatok füstölt karajt, füstölt kolbászt, 2 izmos füstölt oldalast, és természetesen füstölt szalonnával indítunk majd. Mellette láthattok karajcsontot, de természetesen más húsos csonttal is lehet dolgozni. Ezt legelsőképpen majd jól le fogom pirítani. Ez is hozzájárul ahhoz, hogy egy nagyon-nagyon tökéletes és finom leves kapjunk. Bármelyik csonttal tudtok dolgozni, egy pici hús legyen rajta, ez a lényeg. Láthatok egy darab tojást, és mutatom itt ellenkező irányba a lisztet. Ők párosodni fognak olyan szinten, hogy egy reszeltésztát készítek el. Ezt majd a legvégén, vagy pontosabban a legvége fele fogom lereszelni, és hozzáadom a leveshez. Na, tovább is mehetünk. Láthatok babérlevelet, piros paprikát, sót, kevés chili paprikát, természetesen bármilyen kis erős paprika jó a levesbe. Láthatok színes borsot, tejfölt, zöld aranyat, petrezselymet, sárgarépát, zellert, krumplit. Nagyon-nagyon kellemes, és lehet itt igazság szerint használni akár tévépaprikát, tölteni való paprikát, paradicsomot, vagy a szokott, a megszokott, amit a videóban szoktatok látni, paprikakrémet, akár paradicsompasztát, mind a kettőnek fönn van a receptje, házi recept, nagyon kellemesek. Én most friss paprikával és paradicsommal dolgozom. Elnézést! Láthatok fokhagymát, vöröshagymát, gyökeret, lényegében ennyi az anyagfelhozatal. Nagyon gyorsan neki is állunk, és meglátjátok, egy nagyon kellemes kis levest rittyentünk össze, ami akár a hétköznapokban vagy hétvégen az asztalra pakolható, és tudjátok, a levesekre szüksége van a szervezetnek, nem utolsó sorban a finom levesekre. Kezdünk! Kezdésképpen vágunk egy kis szalonnát, a megszokottak szerint. Ez azt jelenti, hogy természetesen nem ezt az egész mennyiséget használom föl, kb. 10-14 dekát fogok felhasználni. Ugye ez bőségesen elég, pontosabban ennek a zsírja bőségesen elég, hogy elindítsuk az ételt. Ahogy szoktam volt mutatni nektek, vágunk pár szeletkét, itt meg is álltam, egyszerűen elvágom, jöjjenek a keresztvágások, kezetekre vigyázzatok, ez a legfontosabb dolog. Elfektetitek a szalonnát, ez a legegyszerűbb módja, és jöhet a sok száz kicsi kocka. Ennyi a történet. Aki gondolja, nem is kell az összes zsírt felhasználni, ami kisül, majd meglátjuk mi is, hogy mennyi jön ki. Itt a legvégén elfektetitek, és le lehet szabdalni a maradékot. Indulhat a betyárkodás, azaz jöhet az élményfőzés, mert számomra minden ilyen étel elkészítése tényleg az. Nagyon szeretem a leveseket, ne tovább a frissen sülteket, készételeket, de azért említem a leveseket, higgyétek el, azokat is legalább egy héten 2-3-szor érdemes odapakolni az asztalra, sokkal jobban fogjátok érezni magatokat. Na, füstölt szalonna szinten látjátok, összekockáztam, bele fogom pakolni az edénybe, akár egy nagyobb lábasba vagy fazékba meg lehet főzni a levest. Menjetek csak bele. Lényegében ki fogom most sütni, ez megvan egy 2 perc alatt, forrósítom a tűzhelyet, egy 10-es fokozaton vagyok most, tehát pár perc alatt kisütjük, és lényegében jöhet hozzá a húsos csont. Folyamatosan azért kevergessétek, ne csak az egyik oldala süljön. Aki soknak találja, majd a zsiradékot le lehet venni belőle. Nagyon szépen kisült a szalonnának a zsírja, nézzétek meg, és ebben az esetben említettem nektek, le lehet szedni, én is le fogok, egy nagyon picit soknak találom, picit ide megborítom, nézzétek meg, tehát tényleg ez egy tetemes mennyiség. Annyit fogok tenni, és már ide is készültem, egy pici szűrővel, egy kis üvegtégelyel, egyszerűen belelapátolok, és természetesen majd a szalonnát vissza fogom önteni. Na, ennyi zsíradék tökéletes nekünk. Szalonka mehet vissza, és ezt a zsírt, amit itt láthatok, természetesen sok-sok finom ételhez el lehet majd használni. Na, hadd szóljon, húsos csont művek, jöhet a pirítás.
Alaposan át fogom pirítani, ez megint körülbelül 1-2 perc. Utána foglalkozunk a zöldségekkel. Nagyon kellemesen lepirítottuk a húsos csontokat. Itt annyit fogok tenni, hogy pontosabban ti is tegyetek, most vagy lehúzzátok, vagy épp egy 2-es fokozatra visszaállítjátok, tehát leveszitek. Az a biztonságos egyébként, ha lehúzzátok, nehogy megégjen. Na, mutatom nektek, odébb jövök egy lépéssel, jöhet a hagymavágás, vörös hagyma, fokhagyma művek, ahogy szoktam volt, egyszerűen a gorombára, vagy éppen finomra vágom, teljesen mindegy, mind a 2 módozat tökéletes. Sok-sok videóban mutattam, most is megteszem mondjuk egy vörös hagymával, ennyi. Aki úgy érzi, hogy durva, nagyon goromba még a hagyma, akár 1-2 mozdulattal át is tud menni rajta. Jöhet a fokhagyma, egy ripi-ropi, és látjátok, recseg, ropog, megfogom, ezt is ilyen apró darabokra vágom össze. Teljesen patent, jöhet a többi hagyma. Ismét visszatértem az edényhez, mint látjátok. Rátettem egy kis erő 5-8-as fokozat mondjuk. Ne égjen meg, ez nagyon-nagyon fontos. Ebbe a helyzetbe hozzáborítom a vörös hagymát, fokhagymát. Nagyon-nagyon kellemes, lehet több hagymával is dolgozni. Jó sűrű lesz tőle a leves, tökéletes. És éppen egy nagyon-nagyon pici sót teszek hozzá, hogy minél hamarabb összerodjanak a hagymák. Ezt tovább fogom pirítani ismételten 1-2 percen át. Utána fűszerezünk, jöhet hozzá a füstölt húsi, mutatom nektek. Nagyon szépen megrogytak a hagymák, mint látjátok. Tovább lépve jöhet egy kis fűszerezés, 2 darab babérlevelet dobok hozzá, akár lehet 3-at is nyilvánvaló. Teszek hozzá egy pici piros paprikát, ez 2 ilyen pupos teáskanál, bátran elbírja. Jöhet hozzá éppen egy pici chili paprika, csapott teáskanálnyi a mennyiség, és jöhet a színes bors. Ízlés szerint, ahogy szoktam volt mondani nektek. Jó pár tekerés, kezit csókolom, és ebbe a helyzetbe hozzáteszem a füstölt oldalasokat, hiszen ennek kell a legtöbb idő. Össze fogom keverni, és lényegében ebbe a helyzetbe föl is fogom már önteni. Természetesen fokozatosan ránézek, majd kóstolok, és úgy fogom sózni. Na, egy nagyon-nagyon kellemes alapot gyártottunk, fölöntöm, és haladunk a zöldségekhez. Fedő alatt fogom főzni. Van 2 liter víz jön hozzá. De lassan jössz. De óvatosan. Na, ennyi egyelőre, természetesen lesz még egy felöntés. Jöhet rá a fedő, és indulhat az élményfőzés, ahogy szoktam volt mondani. Le kell mosni a lábos oldalát, minden kellemes íz följön bele. Zöldségezünk egy kicsit. Következő lépésként jöhetnek a zöldségek, és elsőképpen a paradicsom paprika, hiszen épp megrottyant a leves, elsőként ezt fogom hozzáadni. Ez azt jelenti, hogy ezt a 2-t lényegében szét fogom főzni, és később kerül az eller, a sárgarépa, a gyökér, a petrezselyem és a burgonya hozzá. Paprika viszonylatban annyi, megfogom, ilyen pici csikokat vágok, és a pici csikokat ilyen apró kockára össze fogom darabolni. Lényegében, ha mondhatom, a paradicsommal is pont ugyanígy fogok eljárni. Na, mutattam egy részt belőle, jöhet a paradicsom, megfogom, szeletkéket vágok. Itt nem pöndörkézek, tudjátok, hiszen nagyon-nagyon apró, és így, mint mutatom nektek, nagyon-nagyon pici kockákra vágom össze, tehát nincs pöndörkeművek. Na, ez az első 2 folyamat, mutatok az ellerből is nektek. Vékony szeletkéket vágok, ez majd a későbbiekbe kerül hozzá, mint említettem. Megfogom, kettévágom, és körülbelül ilyen pici kockákat teszem majd bele. Vagy pontosabban hasábokra, itt lényegében ennek nincs is nagy jelentősége. Nagyon-nagyon hamar meg fognak főni. Jöhet a sárgarépa és a gyökér,
Egyszer megfogom, látjátok, nagyon-nagyon zsenge, ezt meg csak föl fogom karikázni. Így haladunk tovább. Gyönyörű szépen zümmög a leves, mutatom nektek. És itt elsőképpen, nem tudom, mondtam-e, hát mi a fő cél? A legtöbb idő a füstölt oldalasnak kell nyilvánvaló, és látjátok, nagyon szépen fő is benne, és később kerül bele majd a kolbász és a füstölt karaj, lényegében azoknak jóval kevesebb idő kell. Na, paradicsom, paprika, hagy szóljon, hozzálapátolom, visszateszem a fedőt, és tovább fogom főzni. Majd mondom pontosan nektek az időket. Csű, de nagyon jó illata van. Na, elkészítjük a csipetkét, pontosabban a reszelt tésztát, de lehet, hogy nem is mondtam annyira rosszul nektek ezt, hiszen ha valaki csipetkét szeretne, ugyanez az eljárás lényegében, én egy nagyon-nagyon pici liszttel több liszttel dolgozom, elnézést, tehát akár csipetkét is bele lehet szaggatni, vagy ezt a tésztát, amihez egy picivel több lisztet teszek, egyszer le lehet majd reszelni, mutatom nektek a technológiát. Készülhet a reszelt tészta, vagy akár, mint említettem, volt nektek a csipetke, kinek mihez van kedve. Egyébként a csipetkét egy nagyon-nagyon picit lazább állagra szoktam hagyni, ugye azt ki szoktam csípdelni. A reszelt tésztát meg nyilván egy pici pihenés után meg le szoktam reszelni, ilyen egyszerű. Láthattok egy darab tojást, MS tojás, hozzá fogok pumpálni egy kevés sót. A manipulátorral úgy szoktam, egy nagyon picit föl szoktam keverni, nem kell túlságosan, ennyi az egész. Lerázzuk, és lényegében a lisztet folyamatosan hozzáadva fogom összedolgozni a tésztát. Amikor már nem ragadós, akkor kiborítom a deszkára, és ott át fogom gyúrni. Ennyire egyszerű az egész. Hozzápumpálok mondjuk ennyit, elkezdem összekeverni, és lényegében az összeset utána hozzá fogom adni. Amikor összeállt a tészta, át fogom gyúrni. Elkezdett összeállni a tészta, mint látjátok. Annyit szoktam tenni, kiborítom ide a deszkára, kezit csókolom, és jöhet a kézi munka, egyszerűen kézzel át fogom dolgozni, és egy gyönyörű, szép kis kemény tésztát gyúrok belőle. Hagyom utána pihenni, és jöhet a reszelés. Nézzétek meg, nagyon-nagyon szépen szedi össze magát. Pár percet kell foglalkozni vele, és meg is vagytok. Húzzátok össze néha, és jöhet a gyúrma. Nagyon-nagyon gyorsan megvan az egész. Mindjárt föl is takarítottam a deszkát. Át lehet gyúrkálni, pillanatok műve az egész. Akár egy nagyobb tálba végig is lehet vinni a műveletet. Én ezt így szoktam. Nagyon-nagyon egyszerű. Ahogy megvan, visszateszem az edénybe, és hagyom egy picit pihenni. Egy picit szárad, jöhet a reszelés. Akinek nagyon-nagyon száraz a tészta esetleg, kisebb volt a tojás, éppen egy nagyon pici 3-4 cseppvizet hozzá kell tenni. Mutatom nektek a kész tésztát, csak egyetlen egy másodperc, hogy lássátok, és folyamatosan takarítva, tényleg összeszedtem minden kis morzsát, ilyen állagot fogtok kapni. Na most ebben az esetben adtok egy kis formát neki, visszateszitek a tálba, és levegőn, tehát nem kell letakarni, nyugodtan száradjon ez a tészta, hamarosan, mint mondottam, le fogom reszelni. Félre kell tenni. Eltelt egy jó bő óra, amióta hozzáadtuk a leveshez a füstölt oldalast, és tényleg az a cél, hogy csúszol le a csontról, tehát ne kelljen nagyon rákcsálni azt a füstölt oldalasnak a húsát, hanem jöjjön le, tehát szálljatok rá időt, megér, higgyétek el, és hamarosan meg fog főni, hiszen a csonton azért nincs olyan nagyon nagy tartalmú hús. Na, jöhet a többi füstölt hús, füstölt karaj, kevés kolbászka. Annyit szoktam tenni ennél a levesnél, nem szoktam nagyon elaprózni semmiféleképpen. Körülbelül ilyen nagyobb kockákra vágom össze, füstölt karaj, és a kolbászka, ahogy szoktam volt mutatni, egyszerűen karikázásra kerül bele. Pikpak, megvan az egész. Lényegében össze kell vágnom a krumplit és a petrezselymet, na meg a tésztát lereszelni. Ennyi. Adom hozzá a leveshez, és úgy szintén mehetnek bele ebbe a pillanatba a zöldségek.
Húsom, jössz egy picit? Ebbe a pillanatban bele is engedjük őket. Nagyon-nagyon patent. És még mindig nem kell fölönteni. Csak összekavarom. Egyébként menet közben egy nagyon pici sót tettem már hozzá, ízesítettem. Ti is tegyetek így. Majd a végén föl fogom még húzni. Vágjuk a krumplit és a petruskát. Elkezdtem összedarabolni a krumplit, meg se kéne mutatnom, nyilvánvaló. Miután elfeleztem, még 3-ba el szoktam vágni nagyjából, ennyi a történés, semmi nagy extrázis nincsen benne, nagyon picire ne vágjátok, legalábbis az én gondolataim szerint így néz ki jól a levesbe. Na, ennyi a történet, jöhet a petruska, a szokott módon megfogom, ketté vágom, egy nagyon picit még rávágok, tömörítem, és lényegében gorombára össze fogom vágni, vagy aki úgy gondolja, lehet finomra is. Párszor át kell menni rajta. Egy nagyon keveset pihent a tészta, jöhet a reszelése, és látjátok, ide helyeztem egy tálcát, egy narancsos tálcát, nem kell figyelembe venni, hogy mi van rajta, és épp egy nagyon pici liszttel meghintettem, majd egyébként a tésztát is néha meg fogom egy picit mártani benne, és a nagy lukú reszelőn egyszerűen elkezdem letolni, ilyen elben, egy picit odaszorítva, és meglátjátok gyönyörű szépen, mindjárt mutatom nektek, készül az adag, nem is kevés lesz belőle, és egyébként hozzátéve, ez az 1 tojásos reszelt tészta, ez nagyon nagy mennyiség, tehát nem is fogom felhasználni az összeset. Na, mutatom nektek, mi az ábra. Lereszeltük a tésztát, ebbe az esetben mindig egy nagyon picit meg szoktam lisztezni, össze szoktam forgatni, hiszen ha ezt nem tenném, akkor összeragadna. Ennyi az egész, több lisztet most nem teszek ide, félrekotrom, majd az egészet össze fogom keverni. Lényegében itt is egy picit hagyom száradni, és utána teszem a levesbe. Na, ilyen egyszerű volt az egész. És pillanatok alatt látjátok, le lehet tolni. Főként nagy lukú reszelővel dolgozzatok, ez nagyon fontos. Megvan a következő adag, ezt is összeforgatom, és lényegében ennek körülbelül csak a fele fog hozzá kerülni a leveshez. Pikpak, megvan az egész. Érdemes így házilag elkészíteni. Én azt gondolom, sokkal-sokkal finomabb, ha kézzel gyúrtátok, ízesítettétek, és úgy kerül bele a levesbe. Kézi munka, na, nem kell többet mondanom, házgyári, otthon készült. Meg is vagyok vele, mutatom nektek ebbe a pillanatba. Ezt a picit még áttolom, és ennyi volt az egész, kezit csókolom, meg is vagyunk a reszelt tésztával. Összeforgatom egy nagyon picit. Ha még igényel lisztet, nyilván egy nagyon picit hozzá lehet adni. Egy a lényeg, hogy ne ragadjanak össze. Gyönyörűségesek. Össze kell morzsolgatni őket, széthúzni utána, hagy száradjon egy picit, és mehet a levesbe. Természetesen, ami megmarad, azt tovább kell szárítani, el lehet tenni, és föl lehet használni. De aki gondolja, ez a mennyiség is belemehet, aki sok tésztával szereti, nyilvánvaló. Ennyi volt a reszelt tészta. Szépséges. Ismét tovább léphetünk, nem is kell mondanom, fergeteges illatok vannak. Eltelt körülbelül 30-35 perc azóta, mióta a zöldségeket hozzáadtam. Ebben a pillanatban jöhet hozzá a krumplicska, krumplicskú, és természetesen ebben a pillanatban hozzá fogom tenni a reszelt tésztát, pontosabban a látott mennyiségnek a felét, egyszerűen belekotrom, az a nagyon pici liszt mehet mellé, semmi gond nincsen vele, és lényegében egy picit fölnyomom a tűzhelyet egy 10-es fokozatra, hogy minél gyorsabban följön. Körülbelül innentől számítva még egy negyed óra is elkészül az étel. Jöhet egy kis petrus bele, zöld arany, és lényegében az utolsó mozdanat majd, hogy egy nagyon-nagyon pici tejfölt hozzá fogok adni. Nézzétek meg, csodálatos. Na most ebben a pillanatban
és aki hogy gondolja, mennyire szereti sűrűn a levest, épp egy nagyon pici vizet még hozzá lehet pumpálni. Ez azt jelenti, körülbelül én 1 litert teszek hozzá. Ennyi. És több folyadék nem is kerül bele. Átkeverem, mehet vissza a fedő, előkészítem a tejfölt. Csúj, de jól néz ki, ezt nézzétek meg. Bitangos. Ezért érdemes volt már fölkelni. Igen, ezt szerettem volna mondani. Nézzétek meg. Hű, de jól néz ki. Na, hamarosan mutatom nektek. Behúzzuk egy pici tejföllel, ott már nem szerepel liszt. El is készültünk az étellel, nézzétek meg. Betyáros lett, szó szerint. Nagyon-nagyon jól néz ki. Egy nagyon pici sót megint tettem hozzá, de nyilván, ahogy szoktam volt mondani nektek, egy recept, egy főzés alkalmával többször is kóstoljatok. Ha bármi hiányzik belőle, menet közben hozzá lehet tenni. Tehát kóstolás, kóstolás és kóstolás. Utolsó folyamatként egy nagyon-nagyon pici levet elveszek innen. Hozzápakolom a tejfölhöz. Jött egy kis zsír is. És a habverővel, manipulátorral egyszerűen át fogom keverni. Egy kis hőkiegyenlítés, és lényegében vissza fogom zúdítani. Egyetlen egy kiforralás, viszont lágytojás, jöhet a tálalás. Na, meg is vagyok vele, hozzáteszem, összekeverem, és el is készültünk. Ezt nézzétek meg. Hű! Na, most már folyik a nyálam, bocsánat, hogy így mondom. Egy kis petruska, nem is én lennék, itt a végén is bőven belefér. Összekeverem, kiforralom, már fedő nem kell rá, és lényegében tálalunk. Fantasztikus. Ez is megfőtt, minden megfőtt, vajpuha minden. Krumpli nincsen szétfőzve, tudjátok, nagyon-nagyon kényes vagyok rá, de viszont vajpuha. Na, tálalunk. Egy kiforralás mutatom nektek. Ahogyan azt megszokhattátok tőlünk, nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek immáron kitálalva a végeredményt. Egy nagyon kellemes betyárleves, betyáros leves, teljesen mindegy, hogy mondjam. Érdemes odapakolni akár hétköznap, hétvégén az asztalra. Kitűnő ízek, én azt mondom, nagyon jó megjelenés, tehát el lehet vele kápráztatni bárkit, akár egy vendéget is. És nem utolsó sorban jön a téli időszak. Na mondjuk, amikor jó hidegről bementek a lakásba, át vagytok egy kicsit fagyva, és akkor egy tűzforró betyárleves fogad, én azt mondom, az nem egy mindennapi dolog, nem egy utolsó dolog. Láthatjátok a kitálalt tányért, lényegében ahogy szoktam volt, én nem szoktam telepakolni így a videó végén, hogy megmutassam nektek, tehát nincs színültig, nem takartam el semmit, és szándékosan, hogy minden egyes kis alkatrészt meg tudjatok nézni. Tényleg én nagyon háklis vagyok például a krumplira is, amikor szét van főzve. Itt a krumplinak is minden éle megvan, úgy a zöldségeknek is, és semmi nincsen szétfőzve, ez nagyon-nagyon fontos. Próbáljátok ki a tésztát, reszeltésztát, nagyon-nagyon hasznos. Látjátok az oldalasnak az esetét. Itt egyet nagyon gyorsan lepucoltam, pontosabban kiúztam a csontot belőle, a húsról lefejtettem a csontot, és itt láthatjátok, jó nagy 3 kockába bele is vágtam a tányérba, és természetesen majd itt a levesből kikerülve jönnek a húsos csontok, és jön a következő példány, nézzétek meg, nagyon-nagyon szépen, és tényleg vajpuhára megfőtek, ez is kéreckedik le, és mutatom a tartalmat, hát nem kell mit mondanom, én azt mondom, egy nagyon finom leves, nagyon gusztusos, tele finom ízekkel, hát na, el is búcsúzom, mert nagyon-nagyon éhes vagyok, egy pici tejföllel tálaltam. Természetesen önmagamnak, mert nagyon szeretem a csípőset, chili paprikát, ide készítettem még egy picit, én meg fogom szórni, és nyilván egy kis zöld arany még kerül rá. Látjátok ezt a mennyiségű zsíradékot, amit kihaláztam, tehát nem fontos olyan sok zsírral készíteni az ételt. Ez a mennyiség akár 2 dózis ételhez, tehát 2 ételhez felhasználva tökéletesen el lehet használni. Házi tészta, tiszta szívemből ajánlom, tényleg le kell csak reszelni, össze kell gyúrni, nincsen vele semmi nagy technológia. El is búcsúzom, leülünk, eszünk egy jót, fogadjátok sok szeretettel, készítsétek el, írjátok meg, hogy milyen volt. Én azt mondom, ebbe se fogtok csalódni. Szavaztok, jó egészséget, kellemes hétvégét, jó étvágyat a finom leveshez. Betyárkodjatok egyet, szavaztok!